Ez már kezdődik a portugálul. Én profi, anyanyelvű szinten portugálul. Ezt mindenki tudja, bár én ott születtem, de attól függetlenül szar. Azt eddig tudjuk, már nem állunk vele szóba. Ennyi haza. Ugye ezt az Ánusz Rózsának küldted. Akkor megbeszéltük. Várjál, varázsfalom részegen, ennyit tudsz hátolni. Ennyi, és szerintem. Melyik van? Az. Fogó.